Sziasztok! A Mahaszti TV legújabb adását látjátok. Az Orhan Agabeyli ukrán-török darbukás vendégeskedett nálunk Budapesten, koncertet adott és workshopot tartott. Erről kérdezzük most a résztvevőket. Ez volt az első dobolásom, és így most darbukával kezdem. Elég kemény workshop volt, tehát hogy tényleg érdekes volt, hogy a profikkal így együtt játszani, az egy kicsit megnehezítette a feladatunkat, de épp ez volt a kihívás benne, tehát így nagyon tetszett így elsőre, csak rengeteg koncentrálást igényelt, és nagyon-nagyon-nagyon nagy figyelmet és minden, de ez fantasztikus volt így, tehát. Orhan, mint oktató, hogy tetszett neked? Nagyon tetszett benne az, hogy tényleg egyformán kezel bennünket, és hogy nagyon biztató, és nagyon lendületes, tehát nem hagyja, hogy csak azért, mert teljesen kezdők vagyunk, így nem merjünk semmit dobolni, tehát hogy hangerőre is, hogy tartásra is, mindenre nagyon odafigyelt, és tényleg próbálta azt, hogy minél több dolgot, és minél dinamikusabban átvegyünk. Tehát ez így tetszett, hogy pörgős volt. Nagyon koncentrálós, nagyon nehéz, de tényleg szerintem ez így fantasztikus volt.